és egyszerű szó, beírod a telefonba, és beírod azt, hogy mik az igényei. És akkor jönnek, mennek a fényképek, meg a nők, ha éppen nőket keresel, mert lehet bárki, és akkor megadhatod, hogy most mondjuk melyik körzetben, mondjuk Pest megye, vagy nem tudom, ha épp Rómában vagy, akkor aki épp ott sétál és római, és visszaválaszol neked, csak oda, csak jelzel, hogy zöld vagy piros, zöld vagy piros. És ha mind a kettő zöld... Ez olyan, mint valami ilyen forgalomirányító. Olyan. És akkor mind a kettőtöknek zöld, akkor képzeld el, már ilyeneket is tudok, hogy az azt jelenti, hogy meccseltünk. Ez is egy találat, az is egy találat, összemeccseltünk. Tök jó. Próbáld ki. Ennyi. Próbáld ki. Hát most mondd meg, hát figyelj, ha te valakinek nem tetszel, akkor ő majd pirosat ad rád. Nem hát? És hogyha senkinek se? Félsz tőle. Mert figyelj, akkor ott vagy jóformán inkognitóban. Hát mi a veszíteni valamit? Végülis. Dolgozol egy ilyen, mit tudom én, ilyen helyen. Nem állítólag válogatós vagyok egyébként. Igen? Már állítólag. Szóval. Na. Hát én azt mondom, hát szerintem ez jól használom. Próbáljuk. Nézzük. Nézzük, hogy... Vajon milyen szerencsével jár a Gusti? Gusti, mit mondtál bemutatkozásul? 32 éves, nem dohányzó, budapesti lakos. Hobbim a főzés, a sport, szabadidőmben olvasok, és szeretem a Star Wars-t. Hát, ilyen hosszú elolvasnak. Nem. Ez sok betű. Ez nem biztos, hogy én. Kicsit túl sok info. Akkor smiley. Na, akkor mindjárt megnézzük, hogy kikkel találkozott egy hirtelen. Csak hozzad. Jó. Például valaki azt írta magáról, Hanna vagyok, 3 diplomám van, 6 nyelvvizsgám, alább nem is adom. Mária vagyok, keresztjén, és megőrzöm magam tisztaságát a házasság szentségéig. Juci vagyok. Az élet rövid, a hajam hosszú, nem érdekel engem a bosszú. Vidámság kell, és Tokai asszú. Kati vagyok, az is jó, ha barátra lelek itt, de lehet, hogy te leszel az igazi. Tényleg válogatosan. Suzi vagyok, a Suzi. Most kezdődik az érdeklődésem a fiúk iránt. Mari vagyok, ma is ráérek. Jössz? Kinga vagyok. Barátnak is használhatsz, vagy kebel barátnak, ha érted, mire gondolok. Nóri
vagyok, színvonalas, most igényes, nem tudtam eldönteni, hogy mert ugye igen? Magamnak ezt kommunikálnám, ki kifele ezt. De figyelj, ez olyan, egyébként nagyon érdekes, hogy nem csak az ízlésről szól, hanem arról szól, hogy visszavonhatatlanul döntesz egy ember iránt, hogy nem. Tehát eltolod a pirosba, akkor az ment a levesbe. Ha ő hiába jelölt volna netán téged zölddel, akkor kész, lecsúsztál. Többet nem jön elő. Szigorú. Nekem tetszik, kérem, hogy ilyen. Na. Dóri vagyok, szeretek nevetni, sőt röhögni. Azt olvastam még, hogy ez a Tinder, ez olyan, mint egy digitális bár tulajdonképpen, tehát így válogathatsz, ami ott a kínálatban van. Na, hát ilyen kalandjai voltak heteken át. Szóval nagyon keresgéltem, és nem is nagyon találok senkit, és mondtam, hogy válogatós vagyok, de igen. Volt egy lány, aki nagyon-nagyon tetszett, igen. És nagyon hasonló volt az érdeklődési körünk is. Nagyon szerette a Star Wars-ot. Ezt azért tudni kell rólam, hogy nagyon szeretem a Star Wars-ot. Viszont nagyon furán állt a fülcimpája, és amikor így beszélgetünk, akkor nem nagyon tudtam más nézni. Néztem, nagyon szépen is nevetettem úgy, és folyton, amikor nevetett és beszélgetünk, akkor arra gondoltam, hogy milyen furán áll a fülcimpája. Miért úgy áll, hogy esetleg ez valamilyen családi dolog náluk, hogy vajon a szüleinek is, vagy csak az egyik ágról áll mindenkinek furán a fülcimpája. Mert az egyik ágról, akkor mondjuk, hogy esetleg gyerekeink lennének, akkor van arra esély, hogy esetleg mondjuk ne. De figyelj, egyáltalában tényleg kell neked egy nő? Jó volna. Hát de nyomjunk össze-vissza. Hát úristen. 32 éves vagyok, és elméletileg ilyenkor illik. Mármint, hogy túl vagyok most már azon az időszakon, amikor csak kalandozni kéne. Igen. Ugye azt már mondtam korábban, hogy nem kalandoztam azért sokat. Igen. Hát, hogy mondjam? Tehát mondjuk, hogyha egy filmhez hasonlítanám, akkor nem egy Karib-tenger kalózai, hogyha így a kaland mennyiséget nézzük. Két Lotti. Hogyha így az izgalmat nézzük, így a 20-20-as éveimet. És most arra jutottam el oda, hogy erre el kéne költöznöm hazulról. Olvastam, hogy illik, most már ilyenkor, és hát egy gyereket akarok, elméletileg, és hát ez ugye gyakorlatilag is kéne, és ez ugye gyakorlatban is kéne teljesítenem, vagy ez hogy? Tehát keresem az igazit. Hát, nem lesz könnyű. Igen, mondjuk most elméletileg van egy randim. Na. Igen. Egy Dóri nevű lányjal. Igen. Nagyon jól néz ki. Na. Szép a haja. Nem szereti a Star Wars, az igaz, de... Én se szeretem mégis, milyen jól elbeszélgetünk. Nem is tudunk nagyon miről beszélgetni, de nagyon szép a haja. Na. Nézzük meg, hogy mi történik. Ezzel a Dórival, vajon?
Jefferson, aki a függetlenségi nyilatkozatot is rám figyelünk. Elírtam. És például azt mondta, hogy elvi dolgokban legyél szigorú. Az ízlés dolgában úsz az ára. Most amióta készülök erre a műsorra, ezen gondolkodom, hogy vajon ebben igazabb volt, vagy nem. De amikor jövök beszélgetni, majd fejtsétek ki, hogy vajon. Számolj egy olyat, aki mondjuk a legrosszabb volt, akkor így mondjuk a... Most elvezetem a vonalat. Igen? Igen. Szóval statisztika, tudod? Statisztika. Hát hogy, és statisztika, numerológia. Tudod. Most már mondod, hogy én jó numera vagyok. Nem, pont. Szóval, hogy tudod ilyen látnáfüggvényt. Azt hasonlítom. Jó. Szóval jó voltam? Ja, igen. Igen. És hogyha ezt így ki kéne fejteni? Hát, olyan... Igen? Olyan borzongató volt. Ha. És jó értelemben? Persze. Az akkor jó? Nekem is jó volt. És most mit csinálunk? Megnézem ott az este? Mert én most az a helyzet, hogy igazából nagyon keveset aludtam mostanában, és most így picit elfáradtam. Szóval meg... Tévézzünk. Jó, tévézzünk. Nem kell mindig ilyen izgalmas dolgokat csinálni. Keresünk valamit. Nem, egyébként ezt nagyon sokan tudom magyarázni. De, van kuki. Ez kicsit olyan, hogy nem hozom ezt. Van ilyen sima kuki, meg nem paprikás. Mi az paprikás, ez nem mondom. Én azt szeretem, de... Akkor te egyél azt. Nem mondom, hogy mind a kettőt. Mert nem mondom föl mind a kettőt, mert ennyit, tehát nagyjából... Én meg nem tudom megenni a paprikás. Tudom, de maximum egyet ezünk meg kell. Ha kibontom, akkor ez kiszárad. Mármint, hogy vagy be nem esedik. De... Ezt miért nem szereted? Paprikás. Hát olyan pörkölt íze van. Most nem, miért is nem eszem pörköltet? Nem. De miért eszem pörköltet? Szerintem. Ja, jó.
gulyás. Itt azt is csak, hogyha nem olyan cukrásos. De azért húst teszel? Igen. De mozgom, csak ezt teszem. Egyébként meg azért is örülök neki, hogy tévézünk, mert hogy van egy ilyen tulajdonképpen egy társadalmi nyomás, mint hogyha mindig teljesíteni kéne, mindig jó fejnek lenni, mindig kitalálni valami különleges program, beszórni az ágyat rózsával, cukorkát, meg bohóc, meg szamarat ütni. Nem, hogy az amerikai film, nem bántam az állatokat tényleg. Milyen szamarat ütni? Van az a ilyen amerikai filmben, tudod, amikor ilyen cukorkával meg van töltve az állat, de nem igazi, csak ilyen, és tudod így. Most nem jövök ki, jó? És mi lesz vele? Semmi. De nem tényleg, hogy szeretem az állatokat. Hogy miért ütik? Mert hogy kijöjjön belőle a cukorkát. Ja. De tényleg szeretem az állatokat, és nem azért az nincsen mondjuk kutyám, mert volt csak meg... Na mindegy. Szóval nézzük a tévét. Tudod mit? Együtt akkor ezt ki. Gyere. Szóval kell ilyen is. Meg kell tanulni. Semmit tenni egymással. Mert egyébként én utána olvastam, hogy azok a kapcsolatok tudnak nagyon jól működni, ahol ugye, akik itt tudnak semmit csinálni egymással. És hát ahogy így az elmúlt pár percet rendezem... Kezdjük el, hogy az ilyen napon Budapest, ezt imádom. Mi? Az ilyen napon Budapest. Nagyon sok sztár van benne. Tele van csupa tehetséges emberrel. Az a baj, hogy... Ülj le ide, szóval, hogy én igazából ilyen van, hát nincs nagyon, mondjam ezt, televízió csatornák, tudod, nincs előfizetésem, hanem van a telefonomon Netflix, meg...